Kánai Adél köszöntő. A nyár az elrepült, a villandrótra fecske ült, készül már lassan messzire, talán a világ végére. Szállnak a napok, mint a szél, kerengve hull már pár levél. Nekem is mindjárt menni kell, nem cserélnék most senkivel. Táskámban könyvek, füzetek, vár rám egy pad és sok gyerek. Számok, betűk és dallamok. Szerbusz iskola, itt vagyok! Döme Zsuzsa, hí elsősök, vigyázzatok, nem kis teher lesz rajtatok, én már másodikba járok, teljes joggal prédikálok, nektek megsúgom előre, behálóznak benneteket egy-kettőre rendszabályok, görbebetűk, bűvös számok állnak lesben, és jó, ha tudod, többé nem lesz nyugodt napod. Tantárgyak tömtelege, nincsen vége se eleje, igyekeztek, büszkén persze, ám innentől szabad perce az elsősnek nem lesz soha. Ezt én mondom, Dóra noha, az írással semmi bajom, néha még el is olvasom, sok gondom a számolással se volt eddig igaz mással, és hogy ezután se ne legyen, most gyorsan be is fejezem, mert még behúznak a csőbe, és mehetek vissza elsőbe. Osváth Erzsébet, első osztályosok, óvodások voltatok, kisfiú, kislányok, Tündérország berkeit bebarangoltátok. Iskolások lettetek, mi minden vár rátok, nagy felfedezések, szép kirándulások. Betűországba vezet a tanítónéni, mennyit fogtok ti otthon majd erről mesélni? Számországban elámul a szemetek, szátok, a temérdek kincsen, amit ott találtok. Kezdődik az utazás, csengő már csengel, kívánunk hát jó utat, s hozzá vidám kedvet. Szeretettel és tisztelettel köszöntök minden kedves jelenlévőt, köszöntöm a kedves szülőket, nagyszülőket, az iskola diákjait, pedagógusait és alkalmazottjait. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm falunk polgármesterét, iskolánk fenntartóját, Labanc Rolandot, és a hitközösség képviseletében Cinke Tíme református lelkészasszonyt, Cinke Zsolt református lelkészt és Jelencsics Erich Gábor marcelházi katolikus plébánost, hitoktatónkat, aki egy kicsit később csatlakozik hozzánk. Tisztelettel köszöntöm mindnyájukat a 2023-2024-es tanévnyitó ünnepségén. Vége a gondtalan nyárnak. Becsengettek. Egy újabb tanévnyitóra igyekeztek ma kicsik és nagyok egyaránt.
Reményekkel, tervekkel, tenni akarással teli tanév veszi ma kezdetét. Nagy szeretettel köszöntöm első osztályos tanulóinkat és szüleiket, akiknek ezúton szeretnék köszönetet mondani azért, hogy a Kovács József Alapiskolát választották, és megtiszteltek bizalmukkal. Igyekszünk mindent megtenni azért, hogy gyermekeik a legjobb tudást kapják alma máterükben. Mindnyájan tudjuk, hogy az anyanyelven megszerzett tudás mással nem helyettesíthető kincs. A tavalyi tanévben diákjaink számos versenyekbe bekapcsolódtak, szép eredményeikkel öregbítve iskolánk hírnevét, okleveleket és pontokat gyűjtve jövőbeli felvételikhez. A legaktívabb, legtöbb eredményt hozó tanulóink Horvátországban kirándulhattak. Szeretném, ha idén is folytatódna ez a szép sikerszéria, és minél többen mutatnátok meg, milyen ügyes és talpra esettek a Kovács Józsefes diákok. Kedves diákok! Mindannyian pihentetek, új erőre kaptatok a nyáron, és reméljük, készen álltok az iskolai évre. Kívánom, hogy legyen mosolygós, boldog és sikeres a tanév. Tele élményekkel, tapasztalatokkal, megszerzett tudással. Kívánok ehhez erőt, egészséget, kitartó szorgalmat, örömökben bővelkedő perceket gyerekeknek, pedagógusoknak, szülőknek egyaránt. Balogh József, kedves vakációbarátom! Komolyan mondom, szégyelhetnéd magad. Június végén mellém szegődtél, barátokká fogadtuk egymást, s lám, 2 hónap után megtagadsz. Tudom, jövőre ismét eljössz, megígérted a búcsúzáskor. Nagyon jó volt veled. Pedig anyuék mennyire izgultak, amikor megérkeztél. Mi lesz a gyerekkel? Akasszunk a nyakába kulcsot, küldjük táborról táborra, vagy fogadják felváltva a nagymamák? Szóval szörnyű családi vitákat okoztál, kedves vokáció. Én magamban mégis nagyon örültem, mert tudtam, te minden gyereknek a legjobb barátja vagy. Tanév végére bizony alaposan elfáradtunk, és nem csak mi, de a tanáraink is. Ők, nekem elmondta az osztályfőnököm, épp úgy várták, mint a diáksereg. Kedves vakáció, tudatom veled, mindenre te sem figyelhetsz oda. Az összes gond megoldódott. A nagyik szívesen fogadták az ő aranyos csillagukat, a szemük fényét, vagyis engem. Képzeld, vakáció, megtanultam úszni úgy, hogy egyszer sem fulladtam meg. Uralkodásod ideje alatt kiváló famászó lettem. Bár anyuink maradi nézetei szerint a nagymamáik idegeire többször másztam fel. Kedves vakáció, egyre bölcsülő eszemmel nagyon jól tudom, a te időd sajnos lejárt. A naptárt pergető idő nem ismer könyörületet, s akkora hatalmad még neked sincs, hogy legalább októberig maradhass. Köszönöm, hogy közel 62 napig jó barátok lettünk, s ez a lényeg. Te most majd békésen telej át, s az új tavasz várt annyira, mint mi. Drága vakáció, a suli, a suli. Írókezekre vár a kréta, a könyvek olvasókat remélnek, a padok elárvulnának, és a füzetek sem akarnak üresen maradni. Isten veled, vakáció! Vigyázz magadra, mert 10 hónap múlva megint nagy szükségünk lesz rád. Aztán időben küldem el hozzánk a kis testvéreidet, a téli és a tavaszi szünetet, mert ők is jó fejek. De a legjobb fej mégis te maradsz, kedves öreg nyári vakáció.
Tisztelt pedagógusok, kedves szülők, kedves diákok! Engedjétek meg, hogy Bátorkeszi község önkormányzata nevében én is szóljak pár szót, és köszöntsek mindenkit. Igazgatónőt nem szólítottam meg, most teszem meg. Szeretettel gratulálok ezúttal nyilvánosan is Jóbaszívek Katalinnak, aki ettől az iskolaévtől Bátorkeszi Kovács József Alapiskola igazgatója. A suli az suli. Látom az arcokat, látok némi derűt, itt-ott lelkesedést is, de valóban azért az a júniusi arckifejezés egy picit mintha lelkesebb lenne. Ennek ellenére én azt gondolom, és arra kérek minden diákot, hogy jókedvel és derűvel lásson neki ennek az új tanévnek. Az iskola oktatásról, nevelésről szól, de szól az iskola barátságokról, új barátságok kötéséről, régi barátságok ápolásáról, vidám történetekről, jókedvű szórakozásról is. Én azt kívánom minden diáknak elsősorban, hogy ezt a felét is, és az oktatási, nevelési felét is vidáman és derűben élje meg ebben az iskolaévben is. Köszöntöm az elsősöket is, és sok sikert kívánok nekik is. Biztos, hogy ez már egy picit más, mint az ovi, de azért talán annyira nem borulátó, mint amit előbb hallottunk a vicces versikében. A 9-eseknek pedig azt kívánom, hogy felelős döntéssel mindenki találja meg azt a további utat, amelynek során sikerrel haladhat, és találjon majd később egy olyan szakmát, amely szakmai oldalon is, illetve magánéleti oldalon is találják meg majd a boldogságokat, és ne feledjék el azt soha, hogy a Bátorkeszi Kovács József Alapiskola diákjai voltak, és hogy Bátorkeszi község várja őket tárt karokkal vissza. Még egyszer kívánok mindenkinek vidám, eredményes, jókedvű új iskolaévet. Köszönöm szépen!
Tisztelt jelenlévők, pár fontos információ maradt a végére, de engedjék meg, hogy megköszönjem az alsó és felső tagozatos diákjainknak és felkészítő tanárainknak ezt a színvonalas műsort, és azt hiszem, hogy egy tapsot megérdemelnek. Köszönöm szépen! Tehát akkor a fontos információk. A tanévnyitó után lehetőség van beiratkozni a napközibe. Bajza Lenke tanítónéninél a másodikos és a negyedikes osztályos tanulók, és Szabó Barbara tanítónéninél az első és a harmadik osztály tanulóit. Megkérek minden diákot, hogy holnapra hozzon magával váltócipőt, ugyanis holnap megkapjátok a szekrénykulcsot. Első órára még mindig 7:45-kor csengetnek be, tehát 7:45-kor, így 7:30 mindenki érkezzen meg az iskolába, hogy legyen idő a cipő átvételére és az előkészületekre. Holnap még osztályfőnöki óráitok lesznek. Kedves diákok, a mai nap kaptok 2 nyomtatványt, az egyik az ebédre vonatkozik. Itt szeretném megemlíteni, hogy az ebéd ingyenes, de csak az kap ebédet, aki iskolában van, tehát aki részt vesz a tanításon. A másik nyomtatvány pedig egy beleegyezési nyilatkozat, hogy fényképek, videók jelenthetnek meg diákjainkról az iskola honlapján és egyéb közösségi felületeken. Szeretném ismertetni az egyes osztályok osztályfőnökeit. Az első osztály osztályfőnöke Bálint Eleonóra, második osztály Kajtár Erika, harmadik osztály Nátek Mária, negyedik osztály Bóna Tamás, ötödik osztály Dolnyik Tibor, hatodik osztály Gál Katalin, hetedik osztály Dolnyik Judit. Itt szeretném elmondani, hogy a tavalyi 6A és 6B osztály idén egy osztály lett. 8. osztály Koncz Bea, és 9. osztály Kubik Zsuzsanna. A Rákóczi Szövetség minden magyar iskolába lépő gyermeknek ajándékoz egy jó minőségű iskolatáskát, és a Magyar Összefogás jelképező ösztöndíjat, amit holnap 11 órakor vehetnek át személyesen a szülők az iskolánkban. Aki nem tud itt lenni, kérem töltse ki a meghatalmazást, és Bálint Eleonóra tanítónénivel megbeszélve eljuttatjuk az összeget önöknek. Most pedig következzen az iskolatáskák átadása, utána pedig megkérem a hitközösségek képviselőit, adják áldásukat az idei tanévre. Köszönöm a figyelmet, további szép napot kívánok mindenkinek és sikeres tanévet. Ezzel a 2023-as, 2024-es tanévet megnyitom. Nem kell, köszönöm. Van elég hangom. Nagyon sok szeretettel üdvözlöm az elsősöket, és hogy ne legyen vita, így ABC sorrendben fogom őket szólítani, és mindenki kiválaszthatja magának az iskolatáskát. Úgy gondolom, hogy szebbnél szebb táskák vannak, mindenki elégedetten mehet haza. Első lesz Berki Kevin, gyere Kevinkém. Gyere, választjál magadnak egy iskolatáskát, melyik legyen? Focis? Jó, megfordulsz, ide a tanítónéni lefényképez a táskával, jó? Jó, mehetsz. Második Cséplő Adél. Lányos táskákon feljebb. Csak lenne. Legyen emlékünk. Fazekas Julianna. Gyere szívem, te ügyes vagy.
volna is. Meg állj meg. Gábor Mátyás. Szatvárni. Jobb ugyanúgy a bahomot, látom. Habran Marián. Na gyere Marián, szaladj a táskádért. Minecraft? Álljál meg egy pillanatra, ne szaladj el, jó? Mert neked úgy csinálom. Na, nézd oda a tanítónénire egy pillanatra. Jó, ügyes vagy. Jó. Alex, hűvös Alex, gyere. Gyere szívem, maradt táska, kedvedre való. Ajjaj. Fordíts meg a táskát. Kolázs Ármin. Minecraftos táskák győznek. Te magas vagy. Jó? Kovács Henrietta, gyere. Gyere, gyönyörű, maradt ott egy gyönyörű lovacskás táska. Azért lovacskás lett. Fordítsd így. Nagyon jó. Jó. Mikes Attila Viktor. Maradt a tigrises. Német Tibor, gyere Tibike. Na melyik pasi lesz? Maradt még Minecraftos? Számítógépes? Gyere. Szedlák Viktor. Jó, szuper, gyere ide vissza. Jó, Udvardi Krisztián. Gyere Krisztián. Gyere, választjál majd a táskát. Állj, állj, mosolj. Jó, és maradt még Ádám, gyere Ádika. Maradt egy nagyon jó számítógépes táska. Ilyened van is, ott alatt lesz még egy most már. Várja, állj meg, gyere ide vissza még. Egy utolsó fénykép, és mehetünk. Ja, köszönjük szépen. De szépek vagytok, még nagyon helyesek. Áldás békesség, dicsértessék a Jézus Krisztus. Majdnem mindenki elfáradt, olyan régen álltok itt. Jó hírem van, a suliban általában ülni kell. Felmérések szerint 6 leggyakoribb mondat az iskolában az, hogy fáradt vagyok, fázom, nem értem, éhes vagyok, hány óra van, hány perc még, haza akarok menni. A nyári szünet után vannak, akiket igen mosolyogva látok itt, teli vannak energiával. Így indulnak neki ennek a nagyszerűnek ígérkező tanévnek, de ahogy telnek majd a napok, a hetek, a hónapok,
egyre több lesz a tanulnivaló, hogy jönnek a dolgozatok, a felelések és a nem szeretem dolgok. Úgy szerintem elkezd lecsökkenni majd az energiaszint, és vannak, akik el fognak fáradni. De mondták itt, hogy jön az őszi szünet. Úgyhogy vannak ebben nem jó hírek. És olyan jó, hogy tudja az Úristen, hogy lehet ezt a tanévet is túlélni, hogy lehet a fáradtságot leküzdeni, hogy tudunk erőtlenből erőssé lenni. A furcsa nevű próféta azt mondja, Ézsaiás, hogy hát nem tudod, nem hallottad, örökkévaló Isten az Úr, ő a földkerekség teremtője. Nem fárad el, és nem lankad el, értelme kifürkészhetetlen, erőt ad a megfáradtnak, és az erőtlent nagyon erőssé teszi. Elfáradnak és ellankadnak az ifjak, még a legkiválóbbak is megbotlanak. Isten igéjében azt olvastam, hogy ő az egyedüli, aki nem fárad el. Jó neki, ugye? Még a legkiválóbbak, a legeslegjobbak, a legerősebbek sem tudják mindig egyforma energiaszinten nyomni a napjaikat. És ez az ige arról beszél, hogy Isten tudja, mennyire el szoktunk fáradni. Persze fontos, hogy jól osszuk be az időnket, és ha csak dolgozunk, ha csak tanulunk, és sose töltődünk, akkor mint egy elem, előbb-utóbb le fogunk merülni, vagy mint egy telefon. Ézsaiás olyan sok mindent elárul Istenről. Melyik az a tulajdonsága, ami a legfontosabb? Hogy ő a teremtő Isten, ezért ismer téged. Téged is ő alkotott. Hogy kifáraszthatatlan, és sosem fog téged megunni. Örökkévaló, vagyis sosem fog meghalni, és sosem fog elhagyni. Nem lehet őt kiismerni, mert mindig valami újat mond, és valami újat mutat. Nem fárad el, mindent meg tud csinálni. Megerősít. Nem csak sajnálkozik, hogy miért nem osztottad be az időd és az erődet még jobban. Megújít, váratlanul tud erőt adni, amikor feladnád. Milyen jó lenne valamelyiket kölcsönkérni Istentől. De sajnos ezek a dolgok nem kölcsönkérhetőek. De Isten elárulja a titkot, hogy honnan kaphatunk újra és újra erőt. Gyerekek és felnőttek, tanítónénik és tanítóbácsik, és szülők és nagyszülők, és mi mindannyian. Azt mondja, akik az Úrban bíznak, az erejük megújul, és szárnyra kelnek, mint a sasmadarak. Futnak és nem lankadnak meg, járnak és nem fáradnak el. Ha láttatok már igazi, az égen repülő szárnyalósast, akkor tudjátok, milyen gyönyörűen és könnyedén siklik a levegőben. Nem noszogatja semmi, csak ráfekszik a szélre, és engedi, hogy vigye őt a fuvallat. Az a helyzet, hogy nem hiába sok-sok millió hívő keresztény ember olvassa minden reggel az Isten igéjét. Azért teszik ezt, mert átélik, hogy tényleg megerősíti az erejüket, megsokasítja a lelkesedésüket, mindennapjukat az Úristen. És ők ugyanígy alszanak el. Megköszönik, átgondolják, mi minden történt velük azon a napon, és Istennek hálát adnak. Nagy dolog ez. Tartozzatok ti is e közé, a sok millió ember közé. Kérjetek Istentől tanácsot, erőt, bölcsességet a sok-sok tanulnivalóhoz, és ő meg fogja nektek adni, mert ő megígérte, és amit ő megígér, azt ő meg is tartja. Ha csak azt az egy dolgot tanulod meg, de remélem nem csak ezt ebben az iskolaében, hogy érdemes az Istenben bízni, akkor szuper tanéved lesz. Akár kicsi vagy, akár nagy, akár gyerek, akár felnőtt. Mert ő ad erőt a 10 hónaphoz, és minden benne lévő jó és még szuperebb dologhoz. Ámen.
Hát köszönjük meg Istennek a mögöttünk levő napokat és heteket, és kérjük el az áldást tőle. Hajtsuk meg fejünket. Imádkozzunk. Drága Istenünk, szerető édesatyánk, hálátelt szívvel köszönjük a mögöttünk levő napokat, a heteket, a szünidőt, a szabadságot, a pihenést. Köszönjük, Urunk, hogyha eljutottunk táborokba, ha új barátokra tehettünk szert, ha veled és másokkal találkozhattunk. Köszönjük a szeretteinkkel, családtagjainkkal, távoli országokba juttattunk el, akár tengerpartra, akár tópartra. Köszönjük, Urunk, hogy nem csak eljuthattunk, hanem jól érezhettük magunkat, kipihenhettük magunkat, és köszönjük, hogy békességben, szeretetben, de legfőképpen egészségben hazajöhettünk. Köszönjük azt, amikor a nagyszüleinknél voltunk. Köszönjük, amikor barátainkkal voltunk együtt, amikor örvendeztünk, amikor szórakoztunk szüleinkkel, rokonainkkal, ismerőseinkkel. És köszönjük, Urunk, azt is, hogy most újra együtt lehetünk, örvendezhetünk egymásnak. És arra kérünk, Istenünk, vigyázz ránk, tarts meg bennünket. Te áld meg a minket nevelő, a ránk figyelő, a minket tanítani szerető pedagógusokat. Adj nekik erőt. Kérünk, Urunk, add, hogy minden reggel, ha kicsit nehezen is, de elinduljunk iskolába, érezzük jól magunkat itt, második otthonunkban. Arra kérünk, Urunk, legyen áldott minden nap, amikor átlépjük ennek az iskolának a küszöbét. Te áld, és Te szenteld meg az itt létünket. Felnőttként és gyermekként egyaránt. Amen. Most pedig gyertek, mondjuk el közösen azt az imádságot, amely mindannyiunk közös imádsága, amelyre az Úr Jézus tanított bennünket. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. A mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert Tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. Fogadjátok az Úr áldását. A mindenható Isten, a Szent Háromság, egy örök igaz Isten, áldja és szentelje meg ezt a most induló iskolai évet. Áldja és szentelje meg azokat, akik jönnek, hogy tanulhassanak. Áldja és szentelje meg azokat, akik oktatják, nevelik és tanítják őket. Áld meg a szülőket, akik gondoskodnak róluk. Urunk, mi mindannyian a Te kezedben vagyunk, ezért kérünk, ne vondd meg tőlünk a Te áldásaidat, hanem részesíts a Te kegyelmi ajándékaidban. Amen. Dicsértessék a Jézus Krisztus, áldás, békesség, szép jó napot mindenkinek, milyen tisztelt polgármester úr, milyen tisztelt igazgatóasszony, tiszteltes asszony, tiszteltes úr. Szeptember van, valami véget ért, de látni ezt a gyülekezetet, hogy valami el is kezdődik. Ilyenkor szoktak a tanároknak, a diákoknak boldog új évet kívánni. Igaz, hogy nyár van, de valami új megkezdődik, és új tanévnek nézünk elébe. Aki nem ismerne, Marcellázi plébános vagyok, Erik atya, és úgy néz ki, hogy Jóisten gondviselésével az idei tanévet majd itt is fogom veletek tölteni, illetve fogok tanítani. Elmondanak egy történetet. Két csiga elindul a szárazság idején egy patakhoz. Eltelik egy nap, átmegy ez a két csiga egy métert. És egyik csiga megszólítsa a másikat. Te hallod? Olyan jó, hogy ilyen lassan megyünk. Nem érti a kérdést, vagy nem érti a tényt, a másik csiga, indulnak tovább. Eltelik a másik nap, átmennek még egy métert, és akkor újból megszólal az a csiga, és azt mondja, de jó nekünk, hogy ilyen lassan megyünk. És már kezdi furcsálódni. A másik csiga, hogy miért mondja ezt
jó nekünk, hogy lassan megyünk. És amikor eltelik a harmadik nap, átmennek még egy métert, és akkor újra az a csiga azt mondja, de jó nekünk, hogy ilyen lassan megyünk. És akkor már tényleg fúrja az oldalát a másik csigának, hogy megkérdezze, hát, hogy miért jó, hogy ilyen lassan megyünk. És akkor megkérdezem, és akkor miért mondod állandóan ilyen, hogy jó, hogy lassan megyünk? Azért, mert rossz irányba megyünk. Tehát nem arra van a patak, és hogy a 30. Zsoltár mondja, az Úrnál van az élet forrása. Az Úrnál van minden jóságnak a forrása. És ezért is fontos, hogy ne tévesszük el az irányt. Minden jó felé, a jó Isten felé. És hogy előbb imádkoztunk, és a Szent Háromságos Isten áldását kérjük. Nagyon fontos is, hogy Isten velünk együtt munkálkodjék. Azt mondja Jézus, hogy tanuljatok tőlem, mert szelíd és jó szívű vagyok. És tényleg a jót mindig meg kell tanulni, mert a jó az megtart bennünket. Én kívánom, hogy tényleg ez a tanév ebben a jóságban, ebben a szelídségben történik. És tényleg fontos is a jó Isten, fontos is a Szentlélek egyesítő ereje. Így mondjuk, mert ő az, aki egyesít bennünket. A szeretet, a jóság. És ezért fontos, hogy együttműködjön a tanár, a szülő, az egyház. Mert Isten nélkül nem tehetünk semmit, semmi jót. És fontos, hogy tényleg attól a forrástól ne szakadjunk el, vagy ne tévesszünk irányt, mert kiszáradunk. Fontos ez a belső forrás, a jó Isten. Én kívánom, hogy ez a mai, ez a napsütéses nap legyen egy ilyen derűs nap az egész tanév folyamán. Tényleg sikeresen elkezdjük, és sikeresen fejezzük be Isten ezt a tanévet. És ugyanúgy én is kívánom, és Jóisten áldását mindnyájatoknak, hogy tényleg Jóisten áldása, segítsége, gondviselése kísérjen mindnyájatokat. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható, jóságos és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen.
Köszönjük szépen, és akkor most megkérem a alsó tagozatosokat, hogy jöjjenek fel be az iskolába. Köszönöm.